jövendőlés. Mondád, anyám, hogy álmainkat éljen te festi égi kéz, az álom ablak, melyen által lelkünk szeme jövőbe néz. Anyám, álmodtam én is egyet, nem fejtenéd meg, mit jelent. Szárnyim növének, s átrepültem a levegőt, a végtelent. Fiacskám, lelkem drága napja, napomnak fénye, örvendez. Hosszúra nyújtja élted Isten, álmodnak boldog titka ez. És nőtt a gyermek, lángra lobbant meleg keblén az ifjúkor, s a dal malasztos enyh a szívnek, midőn hullámzó vére forr. Lantot ragadt az ifjú karja, lantjának adta érzetét, s dalszárnyon a láng érzemények madárként szálltak szerteszét. Égig röpült a bűvös ének, lehozta a hír csillagát, és a költőnek sugarából font homlokára koronát. De méreg a dal édes méze, s mit a költő a lantnak ad, szívének mindenik virága éltéből egy-egy drága nap. Pokollá lett az érzelem láng, és ő a lángban martalék. A földön őt az életfának csak egy kis ága tartja még. Ott fekszik ő halálos ágyon, sok szenvedésnek gyermeke, s hallá, mit a szülő bús ajka kínjának hangján rebege. Halál, ne vidd el őt karomból, ne vidd korán el a fiút, soká ígérte őt éltetni az ég, vagy álmunk is hazud. Anyám, az álmok nem hazudnak. Takarjon bár a szemfödél, dicső neve költő fiadnak, anyám, soká, örökkön él.